Június 2-án ismét Podravka parti 21 órától kifulladásig a Podravka Banddel és DJ Paukkal Barcson a Mokka étteremben. A közel 20 éves zenekar élő zenével, horvát, szerb, valamint makedón dallamokkal egy lendületes, ritmusos estére vár mindenkit. A zene mellett a jó hangulatról az italakció is gondoskodik, fütyülős pálinka az est folyamán 300 forintért fogyasztható. Asztalfoglalása 0620 9 271 360-as telefonszámon. Tehát június 2-án újra lendület, ritmus, parti a Podravka Banddel és DJ Paukkal Barcson a Mokka étteremben.